Ángel Cepeda, Szénási Kata. Salvador del Solar, Cali d'Artur. Arnaldo André, Willy László. Írta Delia Fiallo. Fiorella. További magyar hangok. Andrész Kati, Botár Ende, Csondor Kata, Spilák Klára, Kisvirág, Kassai Ilona, Csere Ágnes, Orosz István, Vég Péter, Várkonyi András, Murányi Tünde, Sesztánk Szabolcs, Simon Eszter, Rovatis Andrea, Kapácsi Miklós, Besenyei Emma, Bókai Mária, Bíró Anikó, Szatmári Attila, Majsai Nyilas Tünde, Koffler Gizi, Csőre Gábor, Megyeri János, Móni Otto, Csík Csaba Krisztián. Zenéjét szerezte Jorge Tafur. Fényképezte Rafael Ruiz. Rendezte Ruben Gervasi. Képtelen vagyok felmenni oda, Jiménez. És ha mégis felmegyek, csak azért teszem, hogy beadjam a felmondásomat. Erősnek kell lennie, Szilvina. Már ahhoz is nagy bátorság kellett, hogy elmondja mindazt, amit Montenegro kisasszonyról tudott. Most fel kell készülnie a többiekkel való találkozásra. Tudja, senki sem akar majd velem szóba állni, Jiménez. Elvesztettem mindenki barátságát Rébéka miatt. Ez most így van. De majd meglátja, hogy lassacskán visszanyeri a barátságukat. Úgy gondolja. Igen. Egyedül is tudok. Kérem, ne kiabáljon. Te érdeképpen nem igaz? Nyomorult féreg vagy, Szilvina. Meg foglak ölni, érted? Gyerünk befele. Megöljek. Hagyjanak már, mondtam, hogy hagyjanak. Mégis mit képzelnek? Ki vagyok én, ha? Én Rébéka Montenegro vagyok. Én vagyok a szerkesztőség vezetője ennél a kiadónál. Értik? Jiménez, vigyázz magadra, mert esküszöm, hogy megöllek. Átkozott. Mostantól magunk leszünk. Egy pillanatig azt hittem, együtt leszünk hárman, a papád, te meg én. De ez már sosem lesz így, kicsikém. De te azért ne aggódj, jó? Mert te akkor láthatod majd, amikor csak akarod. Mert tudom, hogy ő mindig segíteni fog. Tudom. Még ha engem gyűlöl is, téged imád. Téged imád. Jaj, mi történt, kicsi? Nem akarok Fiorelláról beszélni. Andrész, az Istenért hallgass meg! Miért nem akarod megérteni? Fiorella becsapott engem, anya. És nem csak Andrészitóról hazudott nekem. Rólad is hazudott, érted? Azzal vádolt téged, hogy színleled a betegséget. Egyszerűen nem tudom fölfogni, hogy foghatod pártját ennyi hazugság után. Elég volt, Andrész, elég. Ha ennyire megvetett Fiorellát, mert hazudott neked, akkor én is alaposan rászolgáltam a megvetésedre. Miről beszélsz? Fiorella igazat mondott. Csak tettettem, hogy beteg vagyok. De... ez nem lehet igaz. De igen. Csak tettettem a betegséget. Rébékával együtt terveltük ki, ő segített. Azt hittem, így lesz a legjobb neked, hogy... hogy csak így leszel boldog, fiam. Hogy voltál képes?
Hogy voltál képes ilyesmire? Én hittem neked. Azt hittem, hogy meg fogsz halni. Jogod van haragudni rám. És ha nem akarsz többé látni, hát legyen. De el kellett mondanom az igazságot. Mindig Fiorellában kételkedtem. Elhagytam. Elhagytam, mert ilyet mondott rólad, és kiderült, hogy te vagy, aki hazudtál nekem. Kérlek, bocsáss meg nekem, Andrész. Azt kéred, hogy bocsássak meg. Kisfiam, az Istenért ne gyűlölj engem. Nem tudlak gyűlölni téged. Akar. De azt hiszem, nem akarlak többé látni. Látnom kell őt, Cezár. Bocsánatot kell kérnem. Meg kell tudnia, hogy szeretem. Nem tudom, mit tehetnénk, Andrész. Lehet, hogy Fiorella már nagyon messze van, távol Perutó. Engedelmed. De még ha így is van, hajlandó lennék körbeutazni az egész világot a fiamért és Fiorelláért. Rebecca és az én fiam már nem ér, de Andrészító igen. Bocsánat, hogy közbeszólok, uraim. De én tudom, hol van Fiorella asszony. Jiménez. És... tudok még valamit, amit szeretnék elmondani, Andrész úr. Rébéka kisasszony sosem volt terhes. Csak színjátékot rendezett magának. Szilvina mondta el nekem. Édes Isten! Menjen és keresse meg Fiorellát és a fiát. Amperito asszony házában van. Azt is tudja, hol lakik? Igen. Meg tudom adni a címet. Ez az a jegygyűrű, amit nekem ajándékoztál. Nem volt elég erőm, hogy visszaadjam neked, és hogy bocsánatot kérjek a történtekért. Paula! Nem kellett volna azt tennem, Mário. Ostoba liba voltam. Teljesen vak voltam. Ne add most vissza, mert úgyis újból neked adom. Akarsz a feleségem lenni? Igen. Andrész, tudtam, hogy eljössz hozzám. Vigyél el innen szerelmem. Kérlek, akadályozd meg, hogy a nevem megjelenjen az újságokban. Jó? Jó? Nem, Rebecca. Hogyhogy nem. Megölted Sandrát. Elhitetted velem, hogy az anyám súlyos beteg. Eljátszottad, hogy a gyermekemet várod. Aztán pedig Fiorellát okoltad, amiért elvesztetted. A börtön nagyon enyhe büntetés lesz számodra. Tudod mit? Azon leszek, hogy nagyon boldog legyek Fiorellával. Nem fogom hagyni, hogy te és az anyám örvendjetek. Ez lesz az igazi büntetésed. A tudat, hogy boldog vagyok a nő mellett, akit szeretek. Andrész, ne menj el! Mindent meg tudok magyarázni! Andrész! Anya vajgós mesélte, hogy bevallotta az igazságot, mindent elmondott az álbetegségéről. Hihetetlen, hogy megváltozott az az asszony, nem? Csak miért pont most jutott eszébe, mikor már úgyis mindegy? Kicsikém, minden rendbe jön, édesem. Tudod, miután Andrész megtudta az igazságot, Caridato, úgy keres téged, mint egy őrült. Igen, kislányom. Igen, kicsikém. Así, como lluvia en el desierto estás aquí. Gyere már, Csabuka. Hadd vigyem el. Fiorella. Én mindig olyan kisfiút akartam, mint Andrészító. Az az igazság, hogy valahányszor ránéztem, valahányszor veled láttam, ahogy ringattad, valahányszor a karomban tartottam, a szívem mélyén mindig azt kívántam, bár a mi fiunk lenne.
Kérlek, bocsáss meg. Bocsáss meg nekem, kérlek. Igazságtalan voltam veled. Hazugnak neveztelek. Azt hittem, hazudsz anyámról és Rebekáról. De már tudom, hogy mindig igazat mondtál. Nem tudod, mennyire megbántam már. Hogy lehettem ennyire vak? Ilyen bárgyú. Tudom, hogy nem érdemlem meg, hogy megbocsáss, Fiorella. De látni akartalak. Meg kellett mondanom, hogy mennyire sajnálom. És hogy tényleg nem tudok nélkül élni. Nem tudom, hogy valaha meg tudsz-e bocsátani. Ő azt tanácsolta nekem, hogy ne mondjak el semmit. De ha nem mondtam volna el, sosem kereste volna meg Rufina. Tényleg? Fiorelláért tetted? Azelőtt ellenségednek tartottad. Az már egyáltalán nem számít, Rufina. Andrész szereti. Ráadásul a fiam boldogságáról van szó. Jó napot! Caridad, megfogná egy pillanatra a kicsi? Jaj, persze. Szia, nagymama. Szia, életem. Mindjárt jövök. Jó? Jaj, Rufina, nézd. Jaj, nézd. De aranyos. Szerelmem, nem teheted ezt. Nem tudom elhinni, hogy becsapott engem. Meg kell próbálnod megértened őt. Az anyád szeret téged. Szeret Andrészt, imád. Az igaz, hogy hibázott, igaz. De ne felejtsd el a sok jót, amit tett. Nézd, most, hogy mindent újra kezdünk. Én nem akarok haragot, nem akarom így kezdeni. Menj le hozzá. Hol van Donya Angéla lánya? Itt van! Ne beszéljen már, ő az egyetlen, aki tudja, ő volt-e vagy sem. Kérem, asszonyom! Gyere, kicsim, gyere! Ez volt az, aki így elbánt veled? Igen? De jó, hogy itt vannak, nem csináltam semmit, esküszöm. Azt majd meglátjuk. Ha képes voltál megverni ezt a lányt, akkor jó ideig a börtönben fog szücsülni. Mama, te nem mész innen sehová. Sajnálom, Andrész, de az lesz a legjobb, ha elmegyek. Szerintem ezentúl Fiorellára kell hallgatnod. Ő lesz a feleséged. És gondolom, nem szeretne egy olyan anyóst, mint én, nem? Biztosan nagyon haragszik rám, szegényke, és én ezt megértem. Nem, anya, Fiorella nem haragszik rád. Ő kész elfelejteni mindent. Kész megbocsátani. Ahogy én is. Ő kért meg rá, hogy beszéljek veled. Nem tudná újra kezdeni az életét mellettem, ha én megengedném, hogy ha elzavarnám az anyámat mellőlünk. Azt akarod mondani, hogy... Én azt mondom, hogy bár nem értem meg, amit tettél,
de nem akarlak elveszíteni. Azt akarom, hogy mellettem legyél. Nélküled a boldogság, amit Fiorella és a fiam mellett érzek, nem lenne teljes. Esküszöm neked, hogy minden erőmmel azon leszek, hogy a boldogságot örökké tartson. Örökké. Tudom, mama. Most végre valódi menyegző lesz, és boldogok lesztek. Mert ha nem, akkor Andrész megnézheti magát. Mamikám! Fiore! Igen? Megtennél nekem egy szívességet? Uh-huh. Bármit megteszek, amit csak akarsz, kivéve ha a vőlegényemet szeretnéd. Jaj, nem, mert nekem is van már vőlegényem, és jobban tetszik a tiédnél. Ha eldobod a virágot, úgy csinált, hogy én kapjam el. Nézd a cselszövőt, ez nem én. Ez nem cselszövés, csak egy kis segítség, hogy Kaspár elvehessen engem. Na, jó lesz? Cselszövő? Nem én? Nem. Ki az? Miért késlekednek annyit? Látni akarom a mennyasszony. Nem. Andrész, nem jöhetsz be, maradj ott, rendben. Nem jöhet be, az bal szerencsét hoz. Nagyon régóta bent vannak már. Jó, én megmondtam, hogy te nem. Nem jöhetsz be, hallod? Mindjárt kimegyek, maradj ki. Engedj el. Nem. Ez bolond, hogy kísérti a sorsot. Látod, minket már éppen elhagyott a bal szerencse. Jaj, hagyd már, Caridad. Hozzá kell szoknod, hogy elegánsan öltöz, Rufina. Szokj hozzá a gondolathoz, hogy nem fogsz többé itthon ülni. Mit akarsz mondani? Hogy itt az ideje, hogy utazgass és élvezd az életet. Európába fogok menni, és az Egyesült Államokba is, csak nem gondolod, hogy egyedül megyek. Jaj, Caridad. Te voltál a legjobb barátnőm, az egyetlen barátom, Rufina. És most, hogy gazdag nő lettem, szóval bejárhatjuk az egész világot, ha? Nem szeretnék bosszantó anyóssá válni. Mit gondolsz? Jaj, mit is mondhatnék? Szerintem pompás ötlet. Minek jöttél ide, Anna Mária? Nem érted, hogy bosszantasz? Elkeserítesz, idegesítesz. Segítek neked. Ha akarod, ha... Mondtam már, nem akarom, hogy segíts nekem, mi van veled? Süket vagy? Nincs szükségem rád, Anna Mária. És ha kimegyek innen, csak azért teszem, hogy bosszút álljak azon a két idiótán, Fiorellán és Andrészon. Mindenért, amit tettek. Nyomorult férgek vagytok, halljátok? Legyetek átkozottak! Esküszöm neked, hogy megfizetnek. Esküszöm, hogy még megfizetnek. Olyan boldog vagyok, hogy engem is meghívtak. Jaj, is, mert Fiorella asszony nagyon exkluzív, családias esküvőt akart. Sírni fogok. Jaj, ne légy nevetséges, Nancy, még el sem kezdődött. És te, Carmen, tudod már, hogy a tiéd mikor lesz? Jaj, bárcsak már ott tartanánk. Picsom minden nap ír nekem, és azt mondja hiába. Károly nem tudott eljönni, vizsgázik. Ó, de biztosan boldog. Biztosan, mindkét anyja nála van látogatóban. Már csak Rebeka hiányzik, nem? Akár el is száradhat a börtönben. Lányok, még meg kell beszélnünk, hogy mi legyen Szilvinával. Ő már megtett mindent, hogy megbocsássunk neki. Mit gondoltok? Nézd, engem még mindig nem győzött meg. Most meg azzal van nagyra, hogy az örökösök megbocsátottak neki, mert mindent bevallott. Sziasztok. Szevasztok. Szia. Itt jön az anyád, bárcsak megúnyolodna. Jó napot. Jó napot. Norma, milyen csinos vagy ma. Köszönöm, Donya Roberta. Engedelmet. Mario, mi baj a Paulának? Olyan sápadt. Nem, mama, jól vagyok, csak épp egy kicsit szédülök. Szédülsz? Nem lehet, hogy... Gyere ide, lányom. Jaj, mama. Szóval... Mostantól én vigyázok rád. Egészséges unokát szeretnék. Nem jöttnék meg a mennyasszony? Nem, egyelőre nem. Jól van, azt gondoltam, hogy mivel már annyit vártunk, most már rajtunk lesz a sor. Ti is össze akartok házasodni? Szeretnéd, ha Cézár elvenne, Patti? Nagyon szeretnénk. Egy pillanat, és itt vagyok.
Sheridan, nemes cselekedet beismerni, ha valaki téved. Remélem, hogy megbocsátasz mindent, amit ellened tettem. Rengeteg hibát követtem el, de remélem, emiatt többé nem lesz harag közöttünk. És te? Elfogadod egy zsémbes öreglány szeretetét? A nagyanyádét? Hogy hasonlítasz az apádra? Nagymama. Szeretném visszafordítani az időkerekét, hogy megengedhessem, hogy te meg a fiam. Jól van, Donya Roberta. Ez most már a múlté. Ideje a felejtésnek, a megbocsátásnak. Csábuká, rendezze a vitáját Karidáddal. Elérkezett a pillanat. Gondolod? Jó, menjünk. Hogy vagytok? Én azt gondoltam, most, hogy egy család leszünk, mit szólnál hozzá, ha barátnők is lennénk, ha kibékülnénk, ha már egyszer ilyen nagyon szép unokánk van. Szent a béke! Szent a béke! Adjék bacsit! Bravo! Jól van! Most pedig megkezdjük az esküvői szertartást. Gyönyörű a lányom. Andrés Mejía Guzmán, elfogadott törvényes feleségedül a házasság szentségében Fiorella Morellit, hogy szeresd őt, tiszteld őt és becsüld őt, míg a halál el nem választ. Én, Andrés, elfogadlak, Fiorella, hogy szeresselek és tiszteljelek egész életemben. Én, Fiorella, elfogadlak téged, Andrés, hogy szeresselek és tiszteljelek egész életemben. Mostantól férj és feleség vagytok. Amit Isten egybe kötött, azt ember szét ne válassza. Megcsókolhatod a mennyasszonyt. De óvatosan, nagyon óvatosan, óvatosan. Fiorella, gyere. Milyen édes ez a kis baba. Mit csinálsz te olyan messze tőlem? Nem akarom, hogy távol legyél tőlem. Soha többet. Soha többet.